Sziasztok! Úgy látom én már itt a saját kis eszközeimen, hogy elindult ez az adás. Remélem, hogy ti is így látjátok. Még egy picit itt leellenőrzöm. Ja, elvileg igen. Elvileg élőben vagyok. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit, azokat is, akik most itt tudnak lenni, és azokat is, akik majd esetleg csak utólag hallgatják vissza ezt az előadást. Megköszönöm, hogy aki itt van, ő jeleznétek, hogy láttok, hallottok, mert én nem akarom itt bekapcsolni a többi kütyűt, hogy ne összeviszhangozzak. Remélem, hogy minden oké a technikával. Sok szeretettel köszöntök mindenkit itt ebben a mai előadásban, eseményben. Én Boda Judit vagyok, dietetikus, köszönöm szépen Hága a visszajelzést. Boda Judit vagyok, dietetikus, okleveles intuitív étkezés tanácsadó, és ugye ebben a mai előadásban azt szeretném egy picit körbejárni, hogy hogyan tudjuk megélni az ünnepi időszakot úgy, hogy nem szorongunk, vagy legalábbis kevésbé szorongunk így az evéssel, vagy az evéssel kapcsolatos döntéseinkben. Körülbelül 1 órásra tervezem ezt az élőt, remélem, hogy beleférek, és igyekszem nem túl gyorsan beszélni, vagy nem hadarni, de azért egy-két dolog így felgyújt bennem, amit szívesen megosztanék veletek. Ugye a cél az lenne, hogy körbejárjuk ezt a témát, hogy hogyan lehet ettől ezt a szorongást egy picit, ha nem is megszüntetni, mert ez nem feltétlenül reális, hogy így egyik a napról a másikra megszűnik az összes szorongásunk, ami az ünnepekre és az ottani, vagy az ünnepek alatti évéssel kapcsolatos döntéseinkre vonatkozik, de remélem, hogy olyan módon hasznos lehet nektek ez az előadás, hogy legalább ez egy picit lehalkuljon, hogy legalább egy kicsit enyhüljön, vagy bizonyos elemei lehalkuljanak, enyhüljenek, esetleg meg is szűnjenek. Ugye az ünnepekkel kapcsolatos elvárások, viselkedéseink az egy nyilván, nem tudom, önálló tudományterület, vagy egy önálló nagy téma, úgyhogy egyértelműen a teljesség igénye nélkül fogok belevágni ebbe az előadásba. Igyekszem elsősorban az evésre és az evéssel kapcsolatos döntéseinkre fókuszálni, de nem feltétlenül fogok kizárólag ezeknél ilyen mereven maradni. Bátran kommenteljetek, bátran kérdezzetek, akár utólag is, hogyha saját tapasztalatot megosztanátok, saját kérdést behoznátok. Ha most előadás közben nem is fogok tudni erre feltétlenül így nagyon odafigyelni, de utólag mindenképpen vissza fogok térni, és meg fogom nézni, ha minden igaz, felvétel is készül, úgyhogy reméljük, hogy visszanézhető lesz. De miért éreztem szükségét ennek az előadásnak, vagy miért gondoltam, hogy ennek így lehet a relevanciája? Hát alapvetően azért, mint ahogy általában is ugye ezekből az inspirációkból táplálkozom, mert hogy találkozom ezzel, hogy embereket ez frusztrál, hogy fognak enni, hogy mit fognak enni, hogy mennyit fognak enni, hogy fognak az evéses helyzetekben viselkedni, és hogy ez a szorongás, ez nem csak abban a, nem tudom, 7 napban jelenik meg, vagy 10 napban, hanem már most, illetve hát már amikor ugye kitaláltam ezt az élőt már akkor is, tehát ilyen 2-3 héttel az ünnepek előtt már megjelenik az ezen való golyózás, és nem is feltétlenül ér véget december 31-én évfélkor, mert hogy az, hogy hogyan eszünk, hogyan viselkedünk ebben az időszakban, az ahhoz kapcsolódó érzéseink, gondolataink azok van, hogy még a január elejé időszakban is így valamilyen módon megjelennek. Tehát lényeg az, hogy ez az egész ilyen szorongás, furcsa érzések az evéssel kapcsolatban, így az ünnepi időszakban, ez nem csak a 24-től 31-e évfélig történő időszakban lehet jelen az életünkben. Ugye mi okozza ezt a szorongást? Mi okozhatja azt, hogy mi ilyen érzésekkel vagyunk ezzel az időszakkal kapcsolatban? Általánosságban természetesen, hogy ha tehát próbálok majd nem általánosítani, és mindenki, aki ezt hallgatja, az abszolút próbáljátok meg lehúzni a saját életetekre, a saját helyzetetekre, amiket itt mondok, és ami nem releváns, azt ne húzzátok magatokra semmiképpen sem. De, tehát amiért ugye megjelenhet ez a szorongás, hogy alapvetően sok a teher.
ilyenkor, hogyha olyan szerepet töltünk be az életünkbe, olyan szerepet töltünk be a környezetünkbe, hogy nekünk így sok, úgymond ilyen projektmenedzsment feladatunk van, akkor nyilván az időszak ez ilyen fokozottan terhes, akár aktivitásban, tevékenységben, időigényes, sok gondolatunkat elviszi, és akár a kapcsolataink vonatkozóan is lehet egy picit terhelt, hiszen most jön az időszak, amikor sok emberrel kell találkoznunk, és nem biztos, hogy ezzel mindannyian komfortosok vagyunk, vagy lehet, hogy komfortosok vagyunk, és szeretnénk nagyon jól csinálni, úgymond. Igen, tehát ez a másik, ami még ezt a szorongást szerintem kialakíthatja bennünk, hogy valamiféle elvárásrendszernek próbálunk megfelelni, így kellene kinézni a karácsonyi ünnepnek, így kellene kinézni a terített asztalnak, ilyen ételeket kellene csinálnunk, így kellene abba hagynunk az evést, ilyen sütiket kellene csinálnunk. Tehát van egy ilyen elvárásrendszer, ami szerintem ugye fakadhat belőlünk, mi így szeretnénk, mi nekünk így teljes az ünnep, fakadhat a közvetlen környezetünkből, mit szeretnének azok, akik itt vannak a közvetlen környezetünkben, nekik milyen elvárásaik vannak, kimondott vagy kimondatlan, és hát lehet egy nagy, egy ilyen általános elvárásrendszer, egy ilyen kulturális elvárásrendszer, hogy hogyan néz ki a karácsony, milyen ételeket kell enni, tehát nem biztos, hogy ez így közvetlenül megjelenik, hanem egyszerűen a médiából, tágabb beszélgetésekből, közösségi médiából, tehát van egy ilyen elvárásrendszer, aminek egy részének lehet, hogy úgy érezzük, hogy meg kellene felelnünk. Ugye ezek a kellene gondolatok, ezek okozhatnak szorongást, mert hogy oda is vezethetnek, hogy valami olyasmit keresünk, ami a tökéletes, ilyen lesz a tökéletes vacsora, ilyen lesz a tökéletes ünnep, ilyen lesz a tökéletes vendégség. Lehet, hogy nem a tökéleteset keresünk, de lehet, hogy van olyan érzésünk, hogy ez nem elég jó, hogy mi nem vagyunk elég jó, hogy ez nem jó egyáltalán. Tehát egy ilyen gondolatokban mozoghatunk, és ez okozhat szorongást, hogy vajon tudjuk-e ezt elég jól csinálni, elég jól megélni, és hát erre vonatkozóan azt gondolom, bőven érnek minket üzenetünk, hogyan kellene ezt az egész ünnepet ugye menedzselnünk. Amit szerintem érdemes így magunknak feltenni kérdésként, és nem feltétlenül most így az előadás alatt, hanem esetleg így elindítanék bennetek egy ilyen gondolatot, hogy érdemes azon elgondolkozni, hogy mit szeretnénk mi. Tehát hogy szeretnénk mi érezni magunkat az ünnepek alatt. Mi az, ami nekünk jó lenne ebben az időszakban, és akkor is, hogyha ez egy ilyen illúziónak, vagy egy ilyen vágyálomnak tűnik, ettől szerintem még érdemes megfogalmazni, érdemes letisztázni, mert ha látjuk, hogy mi hogy szeretnénk magunkat érezni, akkor lehet ugye összegyúrmázni az elvárásokkal, és lehetnek olyan elvárások, amik belőlünk fakadnak, vagy lehetnek olyan elvárások, hogy amik összhangban vannak azzal, amit mi szeretnénk, de lehet, hogy vannak olyanok, amik egyáltalán nincs összhangban, és akkor ezeket így nyakon csípni, megnézni, körülrajzolni, definiálni, és megnézni, hogy tudunk-e velük valamit kezdeni. Nem biztos, hogy igen. Lehetnek olyan elvárások, amiket nem tudunk kitolni az életünkből, ezt mindenki maga látja, de lehet, hogy lesz kettő, amit már mondjuk ki lehet tolni, és akkor annyival is beljebb vagyunk. Ugye, hogy mit keresünk, mit szeretnénk megélni, mire van nekünk szükségünk, és mire van lehetőségünk. Tehát egyáltalán mi az, ami reális, hogy ezt az ünnepek alatt ugye megvalósítsuk. Ugye ez egy ilyen általános gondolatmenet, és akkor most megpróbálok így ráfókuszálni így az evéssel kapcsolatos döntésekre, és itt is nagyon sok ilyen gondolat, vagy ilyen törésvonal mentén jelentek meg bennem, hogy struktúrálnám ezt az előadást, egy ilyen hatalmas mátrix állt össze a fejembe, amit nyilván nem fogok tudni most így behozni, úgyhogy azt gondoltam, hogy 3 fő evéssel kapcsolatos döntési paraméter mentén mennék végig ezeken az ünnepi evési viselkedéseken, szokásokon. Az evéssel kapcsolatos döntéseinknek általában 3 tényező mentén folynak. A mikor együnk, a mennyit együnk, és mit együnk. Ugye, mikor együnk, hányszor, milyen ritmusban együnk, mennyit együnk, mikor elég, miből mennyit együnk, és hogy mit együnk, mi az, amit szeretünk, vagy mi az, amiről azt gondoljuk, hogy jót tesz a működésünknek, a testi működésünknek. Ugye ennek az első gombóca az a mikor együnk. És az ünnepi időszakban én egyrészt meg is kérdeztelek ugye titeket egy posztban, hogy nektek mi az, ami leginkább így ilyen kihívást jelent, vagy nehézséget jelent abban az időszakban, úgyhogy abból is hozok be egy-két gondolatot, amit ott megfogalmaztatok. De
Mikor együnk el kapcsolatban, ugye ami leggyakrabban nekem megjelenik, vagy amit a legtöbbet hallok így a kihívásként, hogy ugye szétcsúsznak, nincs struktúra az étkezésekben, szétcsúszik a napunk, egész nap eszek, egész nap csipegetek, azt se tudom, hogy ez most ebéd vagy vacsora, tehát valahogy az egyébként esetleg általunk megszokott struktúrája az étkezési ritmusunknak, vagy az étkezéseinknek, az nem úgy történik. És hogy emiatt van bennünk esetleg egy rossz érzés, akár azért, mert ugye eltérünk a megszokottól, akár azért, mert úgy érezzük valóban, hogy hát egész nap eszünk, hogy folyamatosan eszünk, hogy mindig eszünk. Ami ugye még megjelenhet, hogy nem akkor eszünk, amikor éhesek vagyunk. Vagy akkor is eszünk, amikor nem vagyunk éhesek. Ugye nem a biológiai éhségérzetünkkel van összhangban az étkezési vagy az evési ritmusunk, és ahogy az előbb említettem, egész nap az az érzésünk lehet, hogy egész nap eszünk, folyamatosan eszünk, mindig eszünk. Ugye mi lehet ennek az oka? Hogy látom én? Bármi, amit itt mondok, és nektek gondolatotok megjelenni, nyugodtan írjátok be kommentbe, ha máshogy látjátok, más tapasztalatotok van, abszolút. Hogy ugye ilyenkor nyilvánvalóan nem úgy viselkedünk ezekben a napokban általában, mint az év többi részében. Más a ritmus, mások a helyszínek, másokkal vagyunk körbevéve, alkalmazkodnunk kell, más elvárások vannak. Ezért abszolút lehet az, hogy ugye nem a saját evési igényeinknek megfelelően vannak az étkezések. Van, amire fel lehet készülni, megbeszéljük, hogy nem tudom, 7 órakor lesz a karácsonyi vacsora, akkor ugyanarra, hogy mindenki tud előre készülni, és akkor is, hogyha nem vagyunk akkor és ott éppen éhesek, ezt azért össze tudjuk hangolni, vagy tudunk úgy előre tervezni a többi étkezésünkkel, hogy megfelelő kellemes éhségérzettel üljünk le vacsorázni. De vannak azok a helyzetek, amikor alkalmazkodnunk kell ennél jobban másokhoz, mert vendégségben megyünk, mert nem készült el az étel, mert végig kint van előttünk az étel, tehát lehetnek olyan helyzetek, amikor nem akkor eszünk, amikor ugye éhesek vagyunk. Lehetnek olyan helyzetek is, amikor valami, hogyha mondjuk minket érzelmileg valamilyen okból megvisel ez az időszak, akkor itt azért, ha hajlamosak vagyunk erre, akkor esetleg gyakrabban lehet, gyakoribbak lehetnek az érzelmi evéses szituációk, tehát, hogy leülünk, és akkor jaj, nyugi, és akkor együnk valamit. De a másik, ami még szintén lehet, amit szintén többen behoztatok, hogy ugye kint van az étel folyamatosan, állandóan valami étel valahol van, és van bennünk egyfajta automatizmus, amiről még fogok kicsit később beszélni, amiért mi az előttünk lévő ételből eszünk. És ugye ez is oda vezethet, hogy ugye ez az, ami esetleg így a csipegetés mögött megjelenhet, és hogy ugye mi történhet ilyenkor? Ilyenkor megjelenhet egyfajta ugye fizikai diszkomfort, hogy többet ettünk, mint amennyire a testünk ott éppen nyugodtan fel tudná dolgozni, feszül a gyomor, esetleg fáj a gyomor, esetleg ilyen elnehezülés érzés, tehát lehetnek ilyen fizikai diszkomfort érzetek is, és ami megjelenhet még gondolatban, ugye a bűntudat, az önostorozás, az ítelkezés, hogy miért nem hagyod abba, miért ettél még, miért nem bírod ki, hogy nem egyél, miért eszel akkor is, ha nem vagy éhes, ugye ezek a gondolatok így átszőhetik, vagy jelen lehetnek a gondolatainkba. A másik ilyen gombóc, a mikor együnk mellett az, amit szintén ugye többen vissza is jeleztetek, és szintén ilyen szorongásos elem lehet az, hogy mennyit egyek. Ugye, hogy általában az jelenik meg, hogy túl sokat eszünk, hogy túl lesszük magunkat, és ez megjelenhet olyan formában, hogy egy ütőhelyünkben túl sokat eszünk, túl sok töltött káposzta gombócot, túl sok süteményt, túl sok, egy ebédre túl sok a fogás, és mindenből leszünk. A túl sok, azt nagyon idézőjelbe értem, ennek nincs egy ilyen objektív mércéje, hogy mi az, ami túl sok. Én ezt ahhoz szoktam általában kötni, hogy túl sok, és ez igazából most semmiképpen nem pejoratívan értve, túl sok az mindig nagyon egyedi, hogy kinek mi a túl sok. Én ezt általában a fizikai diszkomfort érzethez kötöm, tehát valószínűleg túl sokat ettünk,
ha utána nem érezzük fizikailag jól magunkat. Az, hogy a gondolataink mit csinálnak, az egy más kérdés, az már nem biztos, hogy a túl sokkal valóban összefüggésben van. Az lehet, hogy valamiből túl sokat ettünk, túl sok sütit ettünk, túl sok gombócot ettünk, töltött káposzta gombócot, vagy az, hogy egész nap ettünk, tehát egy ülőhelyünkben és egy ételből nem biztos, hogy túl sokat eszünk, de hogy valahogy azt érezzük, hogy egész nap túl sokat eszünk. Ugye mi történhet ilyenkor, ahogy mondtam, ugye lehet ilyenkor egy fizikai diszkomfort, kellemetlen, ki kell gombolni a nadrágot, ki kell csatolni az övet, elnehezülés érzés, lehet egy ilyen, nem tudom máshogy megfogalmazni, egy ilyen egy ilyen, ilyen nem tudom mi a szó erre, hogy ilyen elnehezült érzés, és hogy ez általában hatással van az energiaszintünkre, hatással lehet a kedvünkre is, hogy érezzük magunkat, mennyire vagyunk ott benne ebben az ünnepi hangulatban, és ugye megjelenhetnek ezzel párhuzamosan az önostorozó gondolatok, miért nem bírtad ki, miért nem álltad meg, miért kellett még azt megenni, miért nem vélt elég, miért szedtél meg, miért nem mondtál nemet, ugye ezek a gondolatok megjelenhetnek akár már evés közben, akár az evés után, vagy akár az este folyamán, és ilyenkor megjelenhet egyébként még emellett egy olyan érzés is, hogy egy kicsi ilyen dac. Nekem nem mondja meg senki, hogy én mennyit egyek. Nem biztos, hogy ezeket kimondjuk, ilyen kis gondolatfoszlányok lehetnek. Nekem ez most lehet, nekem ez most jár, de hát most ünnepek vannak, most szabad. Ugye egyfajta ilyen kicsit ilyen dacos gondolatok is oda vezethetnek, hogy túlesszük magunkat. Ugye mi lehet ennek az oka? Hogy mondtam, ugye az automatizmus, túl sok étel van, túl sok relatív, szóval sok étel van, túl kínálat van, automatikusan nyúlunk az ételhez, nem egy tudatos döntés miatt. Lehet, hogy van bennünk egy olyan kondicionálás, hogy mondjuk nem hagyunk ott ételt a tányéron, hogy amit kiszedtünk, azt megesszük, ami előttünk van, megesszük. Ezeket érdemes átgondolni, hogy ez ismerőse neked, van-e esetleg ezzel kapcsolatban a tapasztalatod, ami azt sugallná, hogy ez releváns lehet neked. Ugyanúgy az érzelmi helyzetek, elfáradtunk, túl sok volt a stressz, esetleg valami megjegyzést kaptunk, esetleg olyan környezetben vagyunk, ahol nem érezzük jól magunkat, és emiatt többet teszünk, hogy addig is mással legyünk elfoglalva, úgyhogy addig is ezzel ugye komfortáljuk magunkat. Túllevéshez vezethet egy olyan érdekes helyzet, hogyha mondjuk neked olyan egyébként az étrendet, hogy vannak benne korlátozások, mondjuk nem ehetsz sütit akkor, amikor szeretnél, mert ilyen-olyan okból, vagy nem eszel cukros ételeket, vagy nem eszel fehérlisztes ételeket, vagy nem eszel csokoládét, édességet. Tehát, hogy általában van az étrendedben valami ilyen típusú korlátozás, amivel te akár mondjuk az őszi időszakban élsz, akár általában az egész évben jellemző, és akkor eljutsz egy ilyen helyzetbe, amikor, és mondjuk szereted ezeket az ételeket, nyilván nem szereted, akkor nem fogsz azokra vágyni, de mondjuk szereted ezeket az ételeket, és akkor azt mondod, hogy na most. De hát most vannak az ünnepek, most szabad, most lehet, és akkor ezzel egy picit így átbillen a ló, és többet eszel a kellemes tehetségérzetnél, és utána ugye jöhetnek akkor az önostorozó gondolatok, vagy megjelenhetnek. És egyébként erről ritkábban beszélünk, de szerintem ez is teljesen valid, hogy mi lehet az oka még a túllevésnek. Az is lehet az oka a túllevésnek, hogy szeretnénk még enni. Ugye, tehát, hogy nem ez lehet egy tudatos döntés is, hogy mondjuk elmegyünk vendégségbe, és ott valaki olyan ételt készít, amit csak ott, csak ő, az övé a legfinomabb, az övé a legjobb recept, és mondjuk tényleg csak évente egyszer-kétszer találkozol ezzel az étellel, és nagyon szereted. Akkor te tudatosan dönthetsz úgy, hogy igenis eszel még egy gombócot, igenis kérsz még egy tányérral, igenis eszel még egy vagy két szelet süteményt, mindegy. De ugye az a különbség az automatizmus meg között, hogy itt eldöntöd, és mérlegeled. Igen, hogy fogom érezni magam utána? Igen, még nem fogom nagyon rosszul érezni magam utána, igen, ez még belefér, és hogyha ilyen tudatos döntés mentén döntünk úgy, hogy eszünk még valamiből, én azt gondolom, hogy ez azért lelassít, ez nem az az automatikus evés, amikor azt se tudjuk, hogy miben vagyunk, és ettől mégis jobban fogjuk tartani magunkat ugye a kellemes állapotban, a kellemes tehetség állapotában. Amiről még egy picit említenék, ugye, hogy az alkoholfogyasztás is szerepet játszhat ezekben, akár abban, hogy ilyen többször eszünk egy nap, akár abban, hogy többet eszünk egy nap, hogy ugye, hogyha mondjuk
több alkoholt fogyasztunk, és ezt mindenki felnőtt emberek vagyunk, tehát mindenkinek saját habitusa szerint, ugye az egyrészt vezethet étvágyfokozáshoz, meg vezethet oda is, hogy ezt a tudatos jelenlétet, a tudatosságot, ezt kevésbé éljük meg, mindenki maga habitusa szerint és céljai szerint ezt gondolja át, hogy ez mennyire releváns. A harmadik ilyen gombóc, ugye, ami az evéssel kapcsolatos döntéseinkben megjelenik, az ugye a mit együnk. Hát mi kerüljön az asztalra, mi kerüljön pontosabban a testünkbe, mert az ugye nem biztos ugyanaz, mint ami az asztalra kerül, vagy egy az egybe átfedésben van. Ugye mivel kapcsolatban szoktak itt megjelenni leginkább a kihívások, és ezt is írtátok egyébként a kérdésemre korábban, leginkább az édességekkel, a süteményekkel kapcsolatban jelentek meg így a szorongásaitok, hogy túl sok sütit esztek, hogy túl sok cukrot esztek, hogy túl sok szénhidrátot esztek. Tehát ez az, ami nekem úgy rajzolódott ki, hogy ez inkább ez a legrelevánsabb félelem. Megjelent még az is, hogy olyan ételeket kell enni, idézőjelben, amit nem szeretnétek. Ugye ez általában azt gondolom, hogy ilyen vendégséges szituációban lehet, de korrigáljátok, hogyha ezt nem jól látom, hogy olyan ételeknek kell udvariasságból rábólintatok, amit vagy nem szerettek, vagy nem szeretnétek enni, és ugyanígy lehetnek a saját ugye, gondolataitokban, a saját étrendetekkel kapcsolatban olyan gondolataitok, hogy mit szabad ennetek, és mit nem szabad ennetek, és karácsonykor, vagy az ünnepek alatt is, hogyan tudtok ezeknek a saját gondolataitok mentén dönteni, hogy hogyan viselkedjetek, amikor olyasmi van az asztalon, amit nektek nem szabad enni. Az, hogy miért nem szabad, azt te tudod, az a te döntésed, az a te hiedelmed, azt te tudod, hogy miért nem szerepel az étrendedben, és kinek mi. Amit ő úgy érzi, hogy neki azt nem szabad, és akkor ugye ez is lehet egy ilyen feszültség, hogy hát ott van egy olyan étel, amit nem szabad, kínálnak, és te meg nem fogadod el, és akkor vagy elfogadod, mert mondjuk udvarias vagy. Ugye mi lehet ennek az oka ennek a szorongásnak? Ugye ennek lehet egy olyan oka, hogy félsz valamilyen típusú alapanyagtól, ételektől. Félsz a cukortól, félsz a fehérliszttől, félsz a fehérkenyértől, félsz a sertészsírral készült ételektől. Tehát vannak ilyen félelmeid bizonyos alapanyagokkal, bizonyos ételekkel kapcsolatban. És ugye ez szorongást okoz, hogy hát most ilyen lesz az asztalon, vagy hát most ilyet kell majd neked enned valamilyen okból. Félelem lehet még az, hogy mi fog történni, ha megeszed azt az ételt. Megugrik a vércukorszinted, megugrik az inzulin szinted, x kilót fogsz hízni ez alatt a pár nap alatt, mi lesz akkor, mi lesz így veled, rosszul lesz attól az ételtől, refluxod megjelenik attól az ételtől, tehát lehetnek ilyen egészséggel kapcsolatos félelmeid, amik miatt szorongsz, hogy akkor ez majd hogy is lesz, és hogy majd én hogy fogok itt enni, meg mit fogok enni, meg hogyan lesz ez az egész közös étkezés történet. Ugye mi lehet még így ennek a hátterében, hogy ugye az is lehet, hogy ha rád jellemző, hogy mondjuk évközben megvonod magadtól mondjuk a cukortartalmú ételeket, hogy ennél az egyszerű példánál maradjak, akkor egy ilyen helyzetben mondjuk azt mondod, hogy de hát most szabad, de hát most ünnep van, és ez őszintén szóval szerintem ez teljesen rendben van. Az a kérdés, hogy ez az engedély, ugye megengeded magadnak, hogy egyél ilyen ételeket, ez az engedély, ez feltétel nélkülie, vagy már gondolkozol a kompenzáláson, hogy akkor majd később mit eszel, hogy akkor majd abból nem eszel, hogy akkor majd hogy fogod ezt kompenzálni kalóriában, vagy étkezés kihagyáson, majd hogy fogod ezt kompenzálni, nem tudom, januártól. Tehát, hogy valójában az, hogy te eszel olyan ételeket, amiket egyébként az év többi részében nem, vagy nagyon korlátozottan, ez egy olyan engedély, ami egy újabb szorongást okoz, mert hogy nem feltétel nélküli engedély, hanem már kompenzáló, lelkiismeret fudásos gondolatok kapcsolódnak már a döntéshez, hogy megengeded magadnak, hogy ezt eszed. Ugye, ha ezek az ételek olyasmik, amiket te nagyon szeretsz, de évközben nem eszel, akkor itt is ugye megjelenhet ez a fokozott sóvárgás, és az ehhez való fokozott evés, és ami nagyon fontos, hogyha mondjuk olyan gondolkodásod van, mondjuk január 1-től ezzel gyakran találkozom, hogy január 1-től ilyen-olyan életmódváltás, ilyen-olyan diétabeli változtatásaid lesznek,
ilyen-olyan új dolgokat fogsz csinálni, ilyen-olyan változatosan, cukormentesen bárhogy fogsz étkezni. Tehát ha ez már megjelenik benned, akkor az, hogy valamikor a közeljövőben meg fogod változtatni a szokásaidat, az oda vezethet, ezt úgy hívják ilyen utolsó vacsora effektus, hogy most viszont ez a mindent bele, hogy most viszont akkor, mert majd mindjárt úgyis már nem fogom ezt csinálni. Ez egyrészt ugye megnyugtatás, másrészt meg van benne egyfajta ilyen sóvárgás, hogy tehát most lehet, mert utána már ki tudja, hogy mikor fog legközelebb, nem tudom, beiglit enni. Ami nagyon fontos, és amit még szerintem érdemes mindenkinek így látnia, hogy ez valóban egy különleges időszak. Tehát ilyenkor valóban kerülnek olyan ételek az asztalunkra, amik máskor nem. Ilyenkor valóban eszünk olyan süteményt, ilyenkor valóban készítünk olyan süteményt, amit esetleg az év többi részében egyáltalán nem, vagy csak nagyon ritkán. Tehát valid az az érzés, hogy most lehet. Én most tudok ebből a beigliből lenni, én most tudok ebből a zsárbóból lenni. Ez nem jelenti azt, hogy most viszont akkor muszáj megennem az egész tepsit egy ültőhelyembe, hanem ezt megengedni magunknak, ezt az érzést, hogy hát tényleg most tudok enni. Dinnyét nyáron tudok enni, szezonban. Tehát, hogy vannak ilyen ételek, amiknek most van a szezonjuk, tehát nem csoda, hogy szeretnénk enni, és nem csoda, hogy vágyunk rá, vagy nem csoda, hogy mondjuk többet eszünk belőle, mint egyébként egy másik fajta sütiből lennénk. Tehát, hogy ezt is érdemes szerintem helyre rakni, meg látni, hogy ez egy teljesen normális dolog. Ugye mi történhet akkor, hogyha olyan ételeket eszünk, amiket egyébként így nem, vagy megtiltunk magunknak, vagy amivel kapcsolatban egyébként félelmeink vannak, hogy hatnak ránk, hogy ugye megjelenhet valóban egy fizikai diszkomfort, ez nagyon egyedi, ki hogy érzi, megjelenhet ugye a bűntudat, a lelkiismeretfordulás, és ugyanúgy megjelenhet a dac, hogy na, nekem most nem mondja meg senki, nekem ezt most igenis szabad, nekem ezt most én olyan jó voltam egész évben, hogy ezt most megérdemlem, tehát ilyen gondolatok is megjelenhetnek. És akkor van még egy ilyen gondolatkupac, ami kicsit független az evéssel kapcsolatos döntésektől, de azt látom, hogy gyakran megjelenik így szorongásként, vagy szorongást okozó tényezőként így az ünnepi időszakban, az pedig, hogy hogyan minősítik mások akár a mi evéssel kapcsolatos döntéseinket, akár mondjuk a testünkre vonatkozóan milyen megjegyzéseket kapunk. És lehet, hogy ez így furán hangzik, de tényleg gyakran találkozom ezzel, hogy félünk úgy belemenni már az ünnepekbe, hogy majd találkozunk azzal a rokonnal, aki nem látott, és akinek mindig az az első mondat, hogy jaj, de örülök, hogy láttak, jól áll neked ez a plusz pár kiló, amióta nem láttalak, vagy amikor eszünk valamit, és akkor ez biztos, hogy neked ebből még szabad, vagy hát ebben van cukor, úgyhogy te sajnos ebben nem ehetsz, ha jól tudom. Tehát, hogy ez a fajta kommunikáció is így rátelepedhet az egész ünnepi időszakra. Ezek a ilyen kéretlen tanácsok, tippek, üzenetek, ezek szólhatnak direkt nekünk, tehát mi vagyunk a címzettjei. Lehet olyan, hogy nem mi vagyunk a címzettek, de valaki másnak direkt szólnak, és mi ezt ugye hallgatjuk, vagy benne vagyunk ebben a helyzetben. Illetve lehet, hogy nem szólnak senkinek, tehát nem ilyen direkt üzenetek, de mondjuk az étkezés során ez a kis small talknak a tárgya, hogy akkor ki hogy diétázik, kinek mi vált be, esetleg ugye ilyenkor gyakran megjelennek a másoknak az önostorozó gondolatai, hogy jaj, hát én ezt az évet is elrontottam, na de majd, jaj, hát ebben az évben az én testem így vagy úgy változott, jaj, hát én idén is csak a júniusig tartottam a diétát. Tehát, hogyha ez a téma, ez van a fókuszban ugye evés közben, akkor, hogy mennyit fognak hízni az ünnepek alatt, köszi Viki, igen. Tehát, hogy igen, ez is például tök jó, hogy arról beszélnek, hogy na hát még, ha én most ezt a gombócot még megeszem, akkor az már plusz 5 kiló, de már úgyis mindegy. Tehát, hogyha egyszerűen ez a téma van az ünnepek alatt, az étkezéseknél, ez jelenik meg, és én azt gondolom, hogy ez elég gyakori, nem mindig, nem állandó, de hogy elég gyakori, akkor ez ugye rátelepedhet magára az egész élményre, és már is megjelenhetnek bennünk azok a gondolatok, hogy fú, hát akkor nekem most vajon még ebből a sütiből szabad-e vennem, vagy kapok-e megjegyzést, ha még eszek abból a sütiből. Tehát, hogy egyszerűen ilyen ezen kattogunk egy csomó helyzetben, amikor valójában ugye nem ezzel kellene foglalkozni.
Ugye mi történhet ilyenkor? Ilyenkor előfordulhat, hogy előre szorongunk, hogy fokozottan korlátozzuk az étrendünket, hogy még véletlenül se kapjunk ilyen megjegyzést. Előre azon aggódunk, hogy milyen ruhát fogunk felvenni, hogy fogja az kiemelni, eltakarni azt, amit úgy gondoljuk, hogy valaki majd minősíteni fog. Hogy fogja, hogyan fogunk előre enni, hogy majd ott az étkezésnél már csak csipegessünk, és azt lássa mindenki, hogy milyen jól tudunk mi, milyen fegyelmezettek, vagy milyen mértéktartóak vagyunk, hogy ugye ezek érzelmi evéses helyzetbe is fordulnak. Szóval szerintem ez egy nagyon-nagyon-nagyon érzékeny terepe ennek az időszaknak, és ez csak egy rétege. Természetesen ezt az időszakot abszolút ugye átszövi azokkal való kapcsolatunk, akikkel ilyenkor találkozunk, vagy akikkel ilyenkor ugye együtt időt töltünk. Tehát én azt látom, hogy nagyjából ezek azok, amik így a szorongás okai lehetnek, egészítsétek ki, nektek még bármi eszetekbe jutott, és bármit kihagytam, simán lehet, vagy bármi, ami személyes megélésetek. Hogyan tudunk ezekkel dolgozni? Tehát hogy tudunk ezzel mentén békében lenni? Az első az azt gondolom, hogy amikor ugye megkérdeztek titeket, hogy milyen nehézségeitek, vagy milyen kihívásaitok vannak, akkor azt láttam a visszajelzéseitekből, hogy ugye magatokra húzzátok, hogy fegyelmezettebbnek kéne, nem mértéket kellene tartanom, meg kellene tudnom állni. Ugye ilyen gondolatok jöttek általában a sütélvéssel kapcsolatban. Én azt gondolom, hogy picit ezt így érdemes áttekerni, és azt mondani, hogy megbékélünk azzal, hogy ez egy különleges időszak. Megbékélünk azzal, hogy ilyenkor nem úgy eszünk, mint az év többi napján. Megbékélünk azzal, hogy ilyenkor bizony jönnek a kihívások. Ugye ez egy ilyen objektív, önmagunk felé szeretettel, kedvességgel forduló attitűd, és ez nem azt jelenti, hogy akkor onnantól eldobunk minden gyeplő a lovak közé, és akkor nyugodtan ehetünk éjféltől másnap éjfélig folyamatosan, akinek ez a vágya, akkor bátran tegye, hanem hogy egyfajta ilyen objektivitással és a saját magunkról lehúzzuk ezt a bűntudatot, ezt az önostorozást, ezt a lelkiismertfudást, azt a gondolatot, hogy mi nem csinálunk valamit elég jól. De ez szerintem így szemléletben ez segíthet. Ezt ugye onnan közelítjük meg, hogy egyfajta önegyüttérzéssel, a helyzetünk elfogadásával. Igen, kihívásokkal teli ez az időszak. Igen, nem biztos, hogy jól fogom magam érezni abban a helyzetben. Igen, Jucika néni megint megjegyzést fog tenni a testemre. Tehát egyfajta ilyen objektivitással, önmagunk elfogadásával megyünk bele ebbe a történetbe. És ugye most még van pár nap karácsonyig, tehát akár bármit, amit itt mondok, és nektek úgy hangzik, hogy az hasznos lehet, akkor lehet előre készülni, előre gyakorolni, próbálgatni, vizsgálódni, hogy veletek ez hogy van. A másik ilyen nagyon fontos elem szerintem, hogyha bármi olyan érzés van bennetek, ilyen szégyenérzet, hogy te ezt nem csináljátok elég jó, hogy nem elég csili-vili a karácsony, hogy nem elég jó döntéseket hoztok az evéssel kapcsolatban, esetleg valamilyen impulzus értéteket, ami ezt a szégyenérzetet felkelti, vagy megerősíti bennetek, akkor azt is magatok felé forduljatok szeretettel, és hogy így nincs ok semmi miatt szégyenkezni, sem az evéssel kapcsolatos döntés, sem amiatt, hogy mennyit ettél, sem amiatt, hogy nem struktúrált az étkezésed, sem amiatt, hogy ettél a sütiből 2 szeletet, vagy cukor van a sütibe. Ugye annak a körberajzolása, hogy milyen elvárások, tehát mik azok azért, mint én konkrét helyzetemben ezt a szorongást okozzák. Ezeket minél inkább megfogni, nyakon csípni, és megnézegetni, hogy ezek hogy vannak hatással rád. Ugye fontos az öngondoskodás, ez abban az értelemben, hogy mire van neked szükséged, hogy te hol vagy ebben a történetben. És az, hogy a te szükségleteid, az, hogy te mit szeretnél, az is megjelenik abban a céljaid között, hogy ez kielégítésre kerüljön, az nem jelenti azt, hogy mások szükségletei kidobod a kukába, vagy hogy mások szükségletei akkor nem fontosak, hanem valahogy ebben egy egyensúlyt találni, ami nyilván helyzet, lehetőségek, kapcsolatok, nagyon sok minden függvénye, nagyon egyedi, de hogy érdemes ezt előre vagy felfelé tolni a kis prioritási listán, hogy te hogy vagy ebben a történetben, hogy szeretnéd magad érezni, mikor lennél elégedett, december 26-án este, vagy január 2-án reggel, hogy na, ez egy békés, nem biztos, nem tökéletes, ez egy békés, komfortos időszak volt. Az evéssel kapcsolatos döntéseinkben nagyon sokat segíthet szerintem a testi jelzésekre való támaszkodás. Tehát, ha
egy példán keresztül, hogyha mondjuk ott van előtted én a zserbót nagyon szeretem, úgyhogy a zserbó példát használok, ott van előtted egy tányér zserbó, szépen gusztusosan felszeletelve, akkor eszel belőle, és finom és ízlik, és jól esik, akkor ugye ne azért állj meg, hogy úristen, akkor az még mennyi cukor, úristen, az még mennyi kalória, úristen, az még mennyi szénhidrát, úristen, nekem ezt nem kellene, úristen, de ügyetlen vagy, Judit, hogy nem bírod megállni itt a 6. szeletnél. Nem ez, tehát nem az önostorozós szemlélet, hanem az, hogy fogom magam érezni, ha megeszem még ezt a felet. Milyen jelzései lesznek a testemnek, ezekre támaszkodni. Hogy fogok ettől elnehezülni? Hogy fognak megélni az önostorozó gondolataim? Hogy leszek kevésbé kedves a gyerekekkel, pusztán azért, mert ingerült vagyok, vagy nem érzem magam jól? Hogy fog esni a 6. szelet zsárbó? Mert az elsőben még érzem a rétegeket, az elsőben még érzem a csoki roppanását, a 6. szeletnél már nem biztos, hogy ezek az érzékszervi tulajdonságok olyan élesek, és hogy valójában akarom-e én azt, hogy ez az isteni szuper zsárbó, amit évente egyszer készítek, mert olyan macerás, ez nekem egy olyan élmény legyen, ami egy ilyen, jó van, hát ettünk zsárbót is, vagy azt szeretném, hogy ez a legjobb zsárbó, és hogy abban ugye hol van neked az egyensúlyod. Tehát odafigyelni a testi jelzésekre, ez szerintem egy fontos támasz lehet. Az, hogy nem kell, hogy bűntudat övezze a döntéseidet, nem követsz el semmi végzetes hibát azzal, ha túleszed magad az első nap, akkor ne önostorozással feküdj le, hanem mi történt ma? Mi vezetett ahhoz, hogy túllettem magam? Szeretnék ezzel változtatni? Igen? Miért? Igen? Hogyan? Hogy tudom holnap ezt elkerülni? Holnap után, stb. Tehát kvázi egy ilyen kísérletező, szemlélődő attitűddel, és mindig azt nézni, hogy neked mi segíthet. Nem az mások mit szeretnének, hogy mások mit gondolnak, hogy annak lennie kellene, neked mi segíthet abban, hogy te minél békésebben, minél örömtelibben élhess meg az ünnepeket, és ebben, hát mondanom se kell, amiről ugye elég sok minden szó most ezekben a napokban, ebben nagyon nagy segítségre lehet ugye a határoknak a meghúzása, és nem biztos, hogy minden határ ilyen élesen meg tudsz húzni most a következő 10 napban, meg az idei ünnepekkor, de meg lehet nézni, hogy hol érzed úgy, hogy a te határaidat valaki megsérti. Ilyen helyzet lehet például, egyél még, neked főztem, csak miattad csináltam, nem ízlik, na, és akkor mondjuk oda tolják az arcodba a süteményes tát, hogy vegyél még, akkor ilyen határ lehet, hogy igyál még egy, gyere, ígyunk még, aki nem iszik az asszony, vagy nem tudom, bármi ilyesmi, amiket lehet. Tehát, hogy nézd meg, hogy neked mit jelentik a határok átlépését, vagy határátlépése az, hogyha mondjuk valaki megjegyzést tesz a testedre, megjegyzést tesz az evéssel kapcsolatos döntéseidbe, de megnézni, hogy mik ezek a pontok, amik miatt te rosszul érzed magad, és hogy tudod meghúzni a határaidat. Ez ugye szintén egy önálló tudományág, tehát ebben lehet abszolút körülnézni, meg tippeket szerezni. Az szerintem fontos, hogy jogod van a határaidat meghúzni, bárkivel szemben. Tehát, hogy ez innentől kezdve nem kérdés, és természetesen tiszteletben tartjuk mások határait. Amit ugye beszéltünk erről, vagy ti is jeleztétek, hogy nem bírom megállni, hogy ott van a sütemény. Ne egyek belőle csak azért, mert előttem van. Ugye nekem ez egyfajta automatizmus, azért eszek, mert előttem van, megnézni, miért történik, honnan jön ez, mi tud nekem abban segíteni, hogy ne történjen ez meg. Én azt gondolom, hogy ebben több minden segíthet. Az egyik az, hogy felismered, hogy ez egy automatizmus. Ugye, amikor automatizmus, akkor nem egy tudatos döntésben vagyunk, előttünk van, oda nyúl, megesszük, előttünk, oda nyúl, meg abból is veszünk egy picit, elmegyünk az asztal mellett még egyszer. Tehát egyfajta automatikus viselkedés, nincs benne tudatosság. Önostorozás után aztán persze jön rendesen. És akkor megnézni, hogy rád mi jellemző, és akkor hogy mi segíthet abban, hogy ezt az automatizmust megállítsd. Meg egy pillanatra megállj benne, és most azért nyúlok oda, mert ez egy automatikus viselkedés, mi segíthet ebben? Segíthet ebben az, hogy megállsz egy pillanatosan, hogy szeretnék én enni ebből a sütiből? Igen, nem, abszolút, ha szeretnél, abszolút egyél belőle. Igen, eszek belőle, mi fog történni, finom lesz, jól fog esni, nagyon önelégedett leszek. Vagy azt mondod, hogy hát én ezt most megeszem, akkor már mostra vagyok túl jól, mert már az elmúlt időszakban is többet ettem, mint egyébként szoktam, és a testem ezt most nehezen viseli,
nem eszem, de majd egy óra múlva még itt lesz ez a süti, és lehetnek olyan technikák is, ez például akár egy határhúzás is lehet, hogy hiába az az elvárás, hogy terül asztalkám legyen non-stop ez alatt az időszak alatt, te igenis elpakolsz ebéd után, nem dugod el az ételt, nem dobod ki, ha aki szeretne, az oda tud menni, és ki tudja magát szolgálni, de ezt a szem előtt van, és automatikusan nyúlunk, ezt ugye ezzel, vagy letakarod valamivel, tehát nem tilos enni belőle, de hogy ezt az automatizmust ezzel egy pillanatra ugye meg tudjuk állítani, és utána abszolút lehet úgy dönteni, hogy szeretnénk még enni. Ami szerintem még ugye segíthet, az az, hogy és hogyha olyan a helyzeten kapjuk, hogy automatikusan eszünk, utána sem az önostorozása a megoldás, hanem ez a most ez történt, miért történt? Szeretnék ezen változtatni? Igen, nem. Szeretnék rajtam, hogy tudok változtatni, hogy tudok megállni egy pillanatra, hogy tudom ezt a helyzetet legközelebb másként megoldani. És hát ez gyakorlás, ez nem biztos, hogy így azonnal jönnek a megoldások, és nincs mindig sablon megoldás, tehát érdemes körbejárni, hogy neked ugye mi segíthet. Aztán, ami segíthet még szerintem ugye ez az ilyen tudatos jelenlét az evésben, ha számodra fontos az, hogy finom ételeket eszel, ha számodra fontos az, hogy egy ételnek milyen íze, milyen állaga van, akkor ez talán egy kis jobb kapaszkodó lehet, mert ilyenkor arra támaszkodunk, hogy mi ad neked elégedettséget, megint maradva mondjuk ennél a zserbós példánál, amire az előbb is utaltam, úgy is lehet enni a zserbót, hogy megeszed, hogy beleharapod, hogy érzed a 3 réteget, érzed a puha tésztát, érzed a roppanos csokoládét, érzed, hogy az egész hogy áll össze egy egész, és hogy te azt miért szereted, érzed, hogy omlik szét a szádban, meg úgy is lehet enni a zsárbot, hogy jaj, de úgy a zsákba eszem. És ugye a kettő között ez az érzékszervi tudatosság, vagy az ételeknek ugye az érzékszervi tulajdonságainak a megtapasztalása, ami segíthet abban, hogy lelassulj, hogy lassabban egyél, hogy jobban megérezd a tehetségérzetet, hogy jobban érezd azt, hogy az első kocka zserbó milyen érzékszervi élményt ad versus a 10. kocka zserbó, és esetleg ez segíthet. Ugye egy olyan környezetben, ahol mondjuk többen ülünk az asztalnál, és közben beszélgetünk, meg járasszánk, meg sztorizunk, meg ilyesmi, nem biztos, hogy pont le fogsz tudni ennyire lassulni, és ott be tudsz burkolózni ebbe a kis mindful állapotba. Ki lehet próbálni, lehet gyakorolni, addig is ki lehet próbálni, tapasztalatokat szerezni, nem feltétlenül lesz most, nem ez az a helyzet, de lehet, hogy van akinek segít, lehet, hogy ennek valakinek, vagy ebben már valakinek van egy kis gyakorlata, és akkor most mondjuk könnyebben be tudja húzni. Tehát arra koncentrálunk, hogy az elégedettséget mi adja meg, hogyan ugye, ha túlesszük magunkat rosszul létig, még ha nem is teljesen rosszul létig, de egy nadrágkigombolós diszkomfortérzetig, az rontja az evés élményét. Utána már nem arra emlékszünk, hogy úristen, de finom volt ez a töltött káposzta, hanem arra, hogy úristen, miért ettél ennyit, Judit? Tehát, hogy megnézni azt, hogy hogyan tudunk az evésbe, mint élménybe belemenni, és azt megélni. Ha ez számunkra fontos, ha nem fontos, akkor nem biztos, hogy ez egy jó kapaszkodás lesz. Igen. Ami ugye az evéssel kapcsolatos határok meghúzásánál szerintem nagyon fontos, ez is egy kicsit egy ilyen szemléletbeli dolog, hogy ami a te tányérodon van, az a te dolgod. Csúnyán fogalmazva senkinek semmi köze nincs hozzá, szépen fogalmazva meghúzod a határaidat, és akár a te tányérod, akár a te tested, az a te dolgod. Nem lehet ebbe senkinek így beleszólnia. Tudom, ez egy ilyen idealisztikus állapot, de mégis el lehet kezdeni azon gondolkozni, hogy hogyan tudod ezt a környezetet felé kommunikálni, lehetőleg nem dühből, meg nem haragból, meg nem sértettségből, hanem valamilyen objektív nyugalomból, adott esetben előre megbeszélni, hogy nincs diétás beszélgetés, nem szeretnél célozgatásokat arra, hogy szabad-e még sütit enni, köszönöd szépen, felnőtt ember, hogy el tudod dönteni, mennyit szeretnél a tányérodra szedni, ha egyszer szeretnél, egyszer fogsz, nem fogsz többször, nehogy Isten a 3 fogásos ebédből lehet, hogy te nem fogod megenni mind a 3 fogást, ez nem jelenti azt, hogy az étel rossz, vagy nem szereted azt, aki elkészítette, egyszerűen te akkor leszel jól, akkor tudod jól érezni magad abban a helyzetben, ha ezeket a határokat meghúzod. Ebben egyébként segíthet az is, hogy nem csak neked jobb az, ha te jobban vagy, hanem a környezetednek is jobb az, ha te jobban vagy. Sokkal kellemesebb társaság vagy, ha éppen nem az önostorozó gondolatai tüzében ülsz ott ebéd után, hanem felszabadultan tudsz, nem tudom, sztorizni, vagy jelen lenni az eseményben, és nem egy ilyen elnehezült, bűntudattal teli állapotban. Tehát szerintem ezeket így érdemes így átgondolni, hogy ez így
hogy van nálad. Ami lehet még technika, ez már ugye egy kicsit ilyen praktikum technika, hogy ugye ha te vagy az ételfelelős ebben a folyamatban, részben vagy egészben, akkor bátran dönthetsz úgy, hogy olyan ételeket készítesz, amikkel könnyebben birkózik meg a tested. És ez nem jelenti azt, hogy csak salátát fogsz enni az összes nap alatt, és se beigli, se töltött káposzta, se halászli, egyáltalán nem jelenti azt. Hanem azt jelenti, hogy tudod úgy menedzselni akár az menüt, akár a saját étrendedet, ha az független másokétól, hogy te mondjuk nem eszel minden étkezésre nehéz ételt, meg lehet a töltött káposzta is, de lehet, hogy másnap a sült mellé lesz egy nagy adag zöldség vagy saláta is. Lehet egy zöldséges leves is, meg lehet egy halászlé is, csak nem kell vagyban gondolkozni, lehet isben, egyik nap így, másik nap úgy, vagy egyik nap lesz egy hagyományosabb, emésztőrendszernek kicsit nagyobb kihívás jelentő étel, vacsorára meg egy könnyebb étel, és akkor ebben lehet ugye valamiféle egyensúlyt találni, nem kell kitiltani a nehezebb ételeket sem, ha egyébként szereted őket, nyilván ha nem szereted, akkor ne főzzél halászlevet, tehát semmiképpen sem nem ez a cél. Tehát, hogy olyan ételeket készítsünk, amik ugye az emésztőrendszernek a munkáját segítik. Ez alapvetően ugye, ami a legnehezebb a szervezetnek, ugye az a zsírok, tehát a zsíros ételek, azokat tudjuk leglassabban emészteni, az adja a legnagyobb feladatot, tehát ez az, ami után leginkább elnehezülünk. Ez természetesen nem független attól, mondjuk, hogy milyen mennyiségben eszünk belőle. Ami segíthet, azok a zöldséges ételek, ezek segítik az emésztésnek a működését, tehát kb. Ez a két paraméter van, megfelelő folyadékfogyasztás, és ami az evéstől független, de segítheti az ilyen, mondjuk úgy érezzük, hogy túllettük magunkat, vagy kicsit kellemetlenül érezzük magunkat, az a mozgás egyértelműen, nem az edzőterembe kell menni, nem erről beszélek, hanem ha olyan a helyzet, ha olyan a környezet, fel lehet állni, el lehet menni, sétálni, 10 perc, 15 perc, 20 perc, nem kell el lehet menni hatalmas kirándulásra is, de nem kötelező. Ugye, ha felállunk és mozgunk, akkor a keringés javul, jobban tudja az emésztőrendszer végezni a munkáját, és jobban fel tudja, gyorsabban hatékonyabban tud dolgozni azzal az étel, ami a testünkben van, és egyébként, ha valakinek ez releváns, akkor ugye a vércukorszintnek is gyorsabban csökken a vércukorszint, hogyha mondjuk mozgással segítjük az izmoknak az energia szükségletének a kielégítését, és ha nincs lehetőségünk elmenni, de ebből csináltunk egy programot is, meg is lehet beszélni előre, hogy akkor ebéd után kirándulunk, vagy ebéd után sétálunk, körbejárunk, nem tudom, karácsonyi fényeket, bármi. Ha nincs erre lehetőségünk, mert nem olyan helyzetben vagyunk, akkor is megtehetjük azt, hogy az ebéd után megyünk, pakolunk, segítünk a pakolásban, mosogatunk, állva beszélgetünk, jövünk, megyünk, tehát hogy egy picikét tartsuk ezt a keringést élénken, hogy a szervezet minél inkább tudjon dolgozni az étellel, nem kell extrém edzésekbe belemenni, nem erről beszélek egyáltalán. Igen, és még egy fontos, hogy bátran vegyünk kényelmes ruhát, jó? Tehát, hogy nem cél, hogy még a ruha is szorítson egy ilyen helyzetben, ez most jutott csak eszemben. Hogyan tudunk, ugye, mi segíthet még, arra is utaltam már többször, tervezés, felkészülés, elképzelés, hogy lesz, hova fogunk menni, hogy tudom meghúzni a határokat, például egy ilyen helyzetben, hogy mondjuk egy olyan helyzetre kell mennünk, ahol nem annyira érezzük jól magunkat, vagy diszkomfortos, akkor ott lehet eldönteni, hogy mennyi ideig fogunk ott maradni, ahhoz tartani magunkat, és esetleg előre közölni, hogy x idő múlva mi hazamegyünk, ha ez nem a mi döntésünk egyedül, akkor ugye a partnerrel, másik döntéshozóval előre egyeztetni, és ehhez tartani magunkat, ez ugye nekünk is egyszerűbb a viselkedésünkben. Ugye előre eldönthetjük, hogy mondjuk, ha mi készítjük a menüt, hogy akkor az hány fogásos lesz, hogy hányféle sütit. És persze lehet, hogy valakinek ez az önmegvalósítás, vagy ilyenkor éli ki magát, tök szuper, teljesen oké. Ebben balanszírozni, ugye hol ennek a teher része, és hol az öröm része, mert hogy valójában ugye nem valódi elvárás az, hogy 100 féle étel legyen ebben az időszakban az asztalon, ebben mindenki maga egyensúlyát bátran keresse meg és találja meg. Akár ugye nem a korlátozó gondolatok vezérelnek minket abban, hogy kevesebb étel legyen az asztalon, hanem a racionalitás, az, hogy fogom én magam érezni. Jár ez valódi veszteségérzettel bárkinek is, hogyha nem 3 fogásos az ebéd, ha nem 10 féle süti van, és hogy hogyan fogom tálalni,
hogyan fogok elpakolni, hogyan fogom elrendezni az életet, ugye ezzel lehet akár előre gondolkozni, és olyan megoldásokat találni, amik segíthetnek abban, hogy mondjuk ne edd túl magad, hogy ne legyenek ezzel kapcsolatosan ugye szorongásaid, a félelmeid, és ami még nagyon fontos szintén, vagy lehet átgondolni, hogy milyen olyan szociális kapcsolódások lehetnek, milyen olyan a helyzetek lehetnek ebben az időszakban, amik nem az evésről szólnak. Alapvetően gyakran az evés körül vannak ezek a szociális kapcsolódások, de hogy vajon van-e olyan, ami nem, kell-e, hogy minden ilyen esemény valami evés köré szerveződjön, ehhez lehet, hogy egy picit már késő van ezt eldönteni, de mondjuk akár a jövőre nézve ez lehet egy ilyen gondolat, hogy vajon bocsánat, én nagyon szeretek kirándulni, úgyhogy ezt fogom használni például, hogy vajon egy kirándulás a szeretteinkkel, az nem ad akkora kapcsolódási élményt, mint egy nagy elnehezítő vacsora. Ezen elgondolkozni, kinek mi, nem tudom, hogy mi jut eszetekbe erről, de hogy esetleg ebben elkezdeni gondolkozni, hogy vajon van-e más ilyen kapcsolódási, ünnepi kapcsolódási pont, ami nem az evés köré fókuszál. Amit még nagyon fontosnak tartok, az az, hogy ha ezek közül bármi is így hasznos volt, hogy azt is nézzük meg, hogyha mi vagyunk a másik oldalon, hogy mi mennyire figyelünk mások szükségleteire, mi támasztunk elvárásokat akarva, akaratlanul. Nekünk mi hajlamosak vagyunk-e mondjuk az etetést, az evés szeretett nyelvként használni, teljesen objektíven, tehát egyikkel sincsen semmi baj, csak nézzük meg, hogy mi hogy viselkedünk ebben, és ha úgy érezzük, hogy valamelyik releváns, esetleg ilyen visszajelzést kapunk valakitől, akkor arra azt észrevenni, azt racionálisan átgondolni, és ha mondjuk fontos számunkra, akkor ezekkel a viselkedéseken lehet változtatni, akkor tehát mi sem vizslassuk más tányérját, mi sem vizslassuk azt, hogy más milyen döntéseket hoz. Ha valaki azt mondja, hogy köszöni szépen, nem kér a cukorral készült süteményünkből, akkor ezt tartsuk tiszteletben, ne tukmáljuk, ne minősítsük, ne ítélkezzünk, ne mondjuk azt, hogy jaj, pedig nem tudod, mit veszítesz. Felnőtt emberek vagyunk saját döntésekkel, ezeket tiszteletben tartjuk, és hogy nem kommunikálunk olyanokat, hogy szerintünk másnak mit, hogyan kellene ennie, mennyit elkészítenie, tálalnia, rendezni ezt az egészet. Ennyi lett volna ez a mai előadás. Remélem, hogy volt benne olyan, ami hasznos volt a számotokra. Minden visszajelzést megköszönök, akár azt, hogy mi volt hasznos, akár azt, hogy mondjuk maradt bennetek kérdés, mi az, ami nem volt világos, mi az, amit nem úgy gondoltok, hogy így van, ahogy én ezt itt előadtam, tehát bátran hozzatok be bármit, és ezúttal kívánok nektek nagyon békés és szorongástól és az evéssel kapcsolatos bűntudattól minél inkább mentes ünnepeket, és boldog új évet! Sziasztok!